No, sziasztok srácok! És ebben a mai videóban házat kell építenem 10 másodperc, és 1 perc, és 10 perc alatt. Úgyhogy be is állítom, hogy a időzítőt, vagy a stoppert, nem tudom. Itt is van. Akkor 10. Igen. Időzítő, beállítjuk 10 másodpercre. Nem. Igen, és akkor 10 másodperc, ami be is van most állítva. Oké. A cuccaim elő vannak készítve. Várjátok, még egy ágyat el kell szedni. Nem, aztán ágyat. Nem, legyen piros. Nem szebb. Szerintem is. Úgyhogy szerintem vágjunk is bele. Akkor 10 másodperc. Nagyon gyorsan. Jó. Indítottam. Ne. Végül is kész amúgy. Csipőre szar. Kész is van. Ez nem az egy írói ház, de végül is lehet benne aludni. Igazán megfulladt, de hát nem tudom. Amúgy is egy noob Minecrafter vagyok, hogy szerintem ezt most nézzétek el nekem. Amúgy legalább lehet benne aludni. Az kis olyan sötét van még mindig. Úgyhogy addig közben beállítom, meddig 1 percre. Ami már sokkal több időnk lesz rá, amire el is készítek. Akkor menjünk ide. Na, végre amúgy világos van, mert hihetetlenül sokáig nem volt világos. Amúgy végül is lehet most a kész lesz. És ez így meg egy ajtót előkészítek. Egy ilyet. Na. 1 perc, az már jó sok. Úgyhogy jó. Megy az 1 perc. Jó. Nem, hanem ez. Jó. Ilyet kellett volna előszedni, jó? Ilyet. Akkor inkább ezzel fogunk építeni. 30 másodperc. Gyerünk, lehet, hogy készen leszünk. Hát, véletlen kijutottam. Hát amúgy végül is úgy készen vagyunk. Ja, sikerült megcsinálni, hát jó csúnya, de legalább egy nagyobb ház már. Ja. Ez is meg belül, itt lehet aludni. Végül is amúgy ezt most. Na így. Lehet aludni, meg minden. Ezt kiütjük, bocsánat. Lehet aludni. GG! Jó, és akkor most jönni fog a 10 perces, gyorsan be is állítok, 10 perc 0. Ugye? Oké, előkészítjük rá a dolgokat. Oké, 10 perc, ami ez könnyű lesz, úgyhogy akkor 3, 2, 1, indul is a 10 perc. Mondjuk 1. Sincs idő, ugye? 3, jó. Itt van, amit gyorsan le is rakjuk a szép. Hát végül is amúgy ezt így kellett volna, de mindegy. Így.
Oké. Jó, lerakjuk a dolgokat. Jó, jó. Még van kevesebb, mint 9 percem. Jó. Erre szerintem lehet egy kis ablak. Jó. Na, jó. Jó. Oké, nem haladunk rosszul. Végül is ami lehetne nagyobb is, úgyhogy akkor... Kevesebb, mint 8 percen van. Mi lesz a időnk, ahogy rendesen? Oké. Gyorsan. Jó. És ide hátra egy jó kis nagy ablak. Jól nézem ki. Jó. De fia vagyok. Ott tetőt is kéne nekik csinálni. Közben meg lerakom ezeket. De egy ágy. Nincs sok időm, kevesebb mint 7 percem van. Jó. Dabrowski! Jaj. Oké. Ide is rakunk egy jó kis réteget. Oké, nem vagyunk rosszul szerintem. De eléggé sok, és eléggé... Hogy is mondjam. Jó, ezt itt befedjük. Oké, nem rossz. Kevesebb, mint 6 percem van. Nem tudom, hogy szeretem a lépcsőt. Nagyon jó. Azt mondom, hogy nagyon jó lesz. Oké. Gyorsan végigrakok. Tetőt. Legalább nézzünk ki valahogy. Mondom. Jó, még 5 percem van. Mondom. Majd srácok, nagyon jó. És kiütöm azt a szegény fát. Jó, oké. Szerintem hát... Jó, hát... Mondom. Ez az építés is még... Ja!
Jaj, de miért nem rakja le? Oké. Végig belagoltam, de most nem számít. Így gyorsan. Miért nem szedtem el a lapot? Ez is kell nekem. Még 4 percem, nagyon laggolok amúgy, de nem baj. Jó? Oké. Nagyon jó. És... Na. Ezzel elhúzom az időt, na, és akkor készen is van a kis ház. Jó, van idő, úgyhogy akkor meg ide rakok kis ablakot, még van idő, úgyhogy addig lerakom az meg, hogyha még van idő, akkor még ilyet is rakhatunk hozzá. Jó kis piros szőnyeg. Amúgy este lesz, hogy tudunk majd elülni az ágyba. Még van 3, és kevesebb mint 3 percem van még. Ja, na, tök jól néz ki. Meg amúgy még rakhatunk ilyen jó kis hordókat, szerintem. Mint például ide, és még rakhatnánk még egy ilyen tároló helyiséget is csinálunk ide. És ugye ez itt a tároló, na várjál, akkor nézd, akkor le is állítom, még amúgy maradt 2 percem konkrétan, hát kész is van, nem tudom miért tudtam ki, na, kész is van, nem is néz ki szarul, na, tök jó. Ez nagyon jó, hát akkor szerintem akkor nézzük meg az elsőt újra, amit nézzünk, ugye? Na ez hát eléggé bénára sikerült, de 10 másodperc volt, úgyhogy ja, nem a legjobban sikerült, de lehet benne legalább az jó, de az úgy is benne. Úgyhogy ja. Jövünk a második házra, ahol már több időm volt, egy nagyobb házat csináltam, meg itt a üveges házat. És akkor itt is lehet aludni. És itt van a 10 perces, igen, és az a 10 másodperces, vagy nem, az a 1 perces volt, ez még a 10 perces. Na ebben, és hogyha lenne egy ilyen világom, akkor ebben rendesen megépíteném, és rendesen lakném benne. Ez tök jól néz ki szerintem. Lehet, hogy mások nagyon szebben tudnának építeni 10 perc alatt, de nem baj, nézzük meg akkor belülről. Na igen, itt már sokkal jobban be van rendezve. Itt a raktárrész, amit már mondtam. Úgy hát figyelj, ezek már nem is kellenek, úgyhogy be is rakodom. Mondom, elrakom. Ez jó kis raktár. Szerintem is nagyon jó. Na és itt van a konyha konkrétan, és akkor itt van a alvó része is, az ágy, ahol lehet aludni. Úgyhogy a ura élet is pont kijelölve, így kijelöltem úgy. Na, hát akkor srácok, akkor ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett. Ezt a 3 építményt építettem. 10 másodperc alatt, és 1 perc, és 10 perc alatt. Úgyhogy srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!